Trafóban, ahol hamarosan kezdetét veszi egy audiovizuális performatív előadás. Sziasztok, én Erdély Zsófi vagyok, és ez itt a Malternatív. Ma este a Magical Deer and the Gravity, avagy a Csodaszarvas és a Gravitáció című előadást fogjuk megnézni. Tartsatok velem! Romániai alkotók vagyunk, és igazából onnan indult az ötlet, hogy így szerettünk volna együtt dolgozni. Timivel ketten ezt így elindítottuk egymás között ezt az ötletet, és akkor így adta magát, hogy azok az emberek, akiket már ismerünk meg, akikkel úgy szeretnénk dolgozni, és kíváncsiak vagyunk rájuk, és úgy érezzük, hogy hasonló világban mozognak alkotóilag, így összehozzuk a csapatot, és így indult ez az egész. Ez arról szól, hogy igazából a csapatban nincs egy ilyen hierarchikus felállás, hanem mindenki, aki benne van, az a saját területéért felel, viszont ez nem arról szól, hogy csak egyedül van ezzel a feladattal, hanem együtt dolgozunk rajta, viszont mindenki a sajátját bele kell hozza, és ennek szabadságot adunk, ugyanakkor meg nem is hagyjuk egyedül ezzel a szabadsággal. A kiinduló pontunk van, ez a furcsának mondható kiinduló pont, ami a János Vitéz, és tényleg ez volt a kiinduló pontunk, hogy ezt elolvastuk. És valahol egy ilyen fogodzót szolgál annak a története onnan, hogy, vagy számunkra egy fontos pont volt az a Jancsi vándorlása, és ez egy ilyen kulcsszavunk volt, amikor elkezdtünk dolgozni, hogy a vándorláshoz, meg az otthonhoz milyen viszonyunk van nekünk, de nem csak romániai magyarokként, hanem az volt az elképzelés, hogy valószínűleg ritka az az ember, aki még soha nem érezte magát valamilyen környezetben vagy helyzetben idegennek. Laska, tészta, sütemény. Vöröshagyma, lila hagyma. Fehér hagyma, vörös hagyma. Zöld hagyma, zöld hagyma. Add ide, add oda. Krisztina, Krisztina. Nincs föltétlenül egy nagyon konkrét narratív sztori, de valahogy ebben a János Vitéz keretbe kapaszkodva kerestük mi a saját történeteinket, vagy mesélési formánkat. Kicsit olyan, mint egy ilyen műhely, hogy így teret ad annak, hogy így kipróbáljunk dolgokat, hogy elvessünk régi dolgokat. Úgy dolgoztunk, hogy nagyon sokat improvizáltunk erre a tematikára, és valahogy így a próbák alatt így bejöttek olyan dolgok, hogy én így aktívabban így belefolyok, a hangulat, meg így a biztonság szülte. Én ilyen lekapcsolható elem vagyok, vagy hogy nem, hogy lekapcsolható, de hogy van variáns, hogy más kapcsolja fel a villanyt, aki megjelenik. És azt hiszem az első variánsban egy ilyen János Vitéz dragbe voltam. Box nadrágba és székely mellénykébe. Egész életemben emberekkel foglalkoztam. Voltam postás, babysitter, recepciós, önkéntes, pultos, pincér, drámatanár, dramaturg, rendezőasszisztens, rendező, kommunikációs asszisztens. Ez is érdekelt ebben az egészben, hogy milyen itt élni Magyarországon alkotóként, vagy mennyire láthatóak például a táncosok. Ez is egy ilyen témágazata volt ennek a szándéknak, hogy így megmutassuk ezeket az embereket, akik itt éltek évekig, és valamiért úgy döntöttek, hogy nem működik. Előttem van éjszak, hátam mögött dél, balra nyugszik, jobbról pedig kér. Și dacă nu ai soare, ce faci? A performance-nak a hangvilágát illetőleg főleg én döntök. Most például ki tudtam cserélni egy részt egy picikét másra, szóval, hogy idővel is alakítgathatok rajta. Vannak dolgok, amik
viszonylag működnek, és nem érzem, hogy változtatnák rajtuk, és vannak mozgatható elemek, amiket ki szoktam próbálni, és hogyha úgy érzem, hogy közösen ezt így élvezzük, akkor van lehetőség változtatásra. See them arising, passing, arising, passing. Just notice them. Mindenki a saját maga craftjét hozza, és akkor ezekből készítünk, nem tudom, egy tortát. Sütünk, vagy... Volt egy dramaturg segítségünk egy adott ponton, Komáromi Bese, már elég sok elem megvolt az előadásból, és akkor ő igazából bejött egyszer, megnézte, és így felvázolta nekünk, hogy szerinte, hogy kellene összeállítani dramaturgiailag, és az nagyon jó volt, hogy volt egy külső szem, de egyébként nagyon sok külső szemünk volt, meg nagyon sok extra segítségünk volt. Szerintem ez is érződik, és hihetetlenül fontos része az előadásnak. And my GPS was my partner for this life because I couldn't find another partner to stand next to me. I mean to sit in my car, but I actually do have a driver's license, and I can go through the wild, I can go through the forest, and I can go into the wild, but I try to find a place that is my own and Akkor igazából az volt az ötlet, a fő ötlet, hogy egy búcsúpartiban vagyunk, és hogy ebben a búcsúpartiban mik történhetnek, vagy milyen dinamikák alakulhatnak ki, és akkor így nagyon sok mindent kipróbáltunk, meg nagyon sok minden elindult, amit aztán úgy képzeltük el, hogy aki bejön, az búcsúpartit azt így kvázi megöli, vagy hogy elromlik a parti. És nincsen a párhuzam a János Vitézzel. Vagy nekünk ez volt a fejünkben, hogy amikor Jancsi visszatér a nőért, akkor kiderült, hogy meghalt. És ott van vége a bulinak. Ez jött ebből a házi buli flashből is, hogy akkor így abból építkezünk, amink van, és akkor így épült fel az egész, hogy egy lámpa, meg nem tudom, egy kölcsönkért projektor, és akkor ebből így összeépült ez az ilyen DIY, ilyen cucc, aminek megvan az esetlensége, de közben ez így őszinte, vagy hogy én örülök, hogy lehet egy ilyet vállalni, nem? De ahogy igen, arra is kiugatsz a Dunánál, meg arra is. De hogy aici e Dunărea, nu? Aici, așa. Rájöttem, hogy nem vagyok egyedül ebben. És így akár hova mész, vagy hogy jó, első lépés ebbe a vándorlásba volt az, hogy Romániából köszönöm Budapestre, és utána pedig Berlinbe. És hát így ugyanaz, hogy csak más nyelvterülettel, más kultúrákkal, vagy azt is megmerem kockáztatni, vagy hogy erről is szól ez az egész, hogy ott amúgy mi, ahol születtünk, se nagyon voltunk otthon, meg hogy így jó, nem tudom, nekem negatív üzenetei vannak, nem lesz ez jobb, gyerekek. Én nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy mit jelent nacionalistának lenni, vagy mit jelent az, amikor a himnuszt elénekeled, és akkor az neked fontos, és vagy amikor voltak ilyen rövidebb periódusaim gyerekkoromban, mert úgy neveltek, hogy magyar vagyok, akkor megéltem valamilyen szinten a nacionalizmusomat, vagy a nacionalista érzéseimet, és most nem negatívan illetem ezt, hanem egyáltalán, mint fogalom, egy idő után nem tudtam hova tenni, hogy ez mit jelent pontosan, mert nem éreztem azt, hogy ismerném azt, ahova tartozom, úgymond idézőjelesen, és hogy mit jelent az, amikor neked van egy hazád, amit képviselsz, és hogyha nekem van, akkor az melyik az? Valamikor eldöntöttem, hogy megpróbálok egy otthonérzetet keresni magamban, hogy ne a fizikai terektől függjek. És ez néha sikerül, és néha nem, és néha egy külső környezettől érkezik egy ilyen otthonérzet. Ez egy ilyen folyamatosan változó dolog.
nem érzem azt, hogy valamikor is megérkezek egy otthon célba feltétlenül, de nem tudom, rengeteget tudunk kacagni. és ez egy nagyon jó dolog, hogy így vannak belső vicceink, meg lehet nyílni, kényesebb témákkal kapcsolatban is, és a vicceket félretéve pedig van tér arra, hogy megosszuk egymással, hogy éppen hol tartunk, s miben vagyunk. Aminek nagyon örülök az az, hogy nem akkor kezdődik el ez az egész, amikor a nézők jönnek, hanem van egy momentum, amikor elindul a zene, egy ilyen 20-30 perccel, hát a kijelölt időpont előtt, vagy hogy nyitás előtt, és ott van tér és lehetőség arra, hogy együtt mozogjunk, énekelgessünk, improvizálgassunk, csak legyünk, és ebből a zenéből folyik át minden abba, amire kívülről jönnek az emberek. Nekem nagyon erős biztonságérzetet ad az, amikor konkrétan végre fizikailag egy térbe kerülünk, és bármilyen nehézséggel állunk is szembe, valamiért annyira megnyugtató, hogy akkor jó, végre együtt vagyunk, és igazából én úgy fogom fel, azt hiszem, mint egy ilyen időtöltés. Valamiért nagyon biztonságos érzést ad ez az egész, ez a csapat. Nekem azt hiszem ott kezdődik az előadás, mikor beletechnikázunk, és megszólal a kezdőzene. És akkor érzem, hogy oké, akkor most ezt csináljuk. Tehát, hogy találkoztunk, de most kezdődik az előadás része. És ez tényleg nagyon jó, hogy valahogy eddig bármi történt, így előadások közben mindig megoldódott. Valahogy, nem tudom, hogy. De szerintem emiatt, hogy előtte mindez van, amit ti is mondtatok, és akkor tudunk számítani arra, hogy senki nem fog leesni, hanem biztos kifogjuk a másikat. És amikor ilyenek vannak, ilyen probléma megoldások, amiket mondasz, Timi, akkor bennem legalábbis ilyenkor így mélyül, vagy így erősödik valami, annak ellenére, hogy mondjuk így nem biztos, hogy sokat látlak titeket, vagy látjuk egymást így előadásokon kívül, de így ezek így megalapoznak valamit. Nálam így az utóbbi években a külföldi produkciókban, amiben benne voltam, így abszolút kiveszett ez a dolog, hogy így csak együtt lenni valamilyen próbafolyamat kezdetén például, meg közben is. Ugye ilyen nagyon produkcióorientált, és így van 2 heted, össze kell rak egy előadást, és ez az, ami először kimegy. És ez nálunk még mindig van, hogy amikor találkozunk, akkor egy ilyen, hogy így összefolyik a munka azzal, hogy így hengelünk, beállítjuk egy ilyen nagyon organikus, nagyon kedves dolog, ami szerintem a lényege minden produkciónak, vagyis az kéne legyen. És ja, nekem ez a legnagyobb pozitívum, hogy ez van. Ennyi volt a mai Ma Alternatív, remélem, hogy tetszett nektek ez az epizód. Hogyha tetszett, akkor kövessetek minket a közösségi média oldalainkon. Sziasztok!